sose láttam még kismamát énekelni. Igen. Tovább jutottál. Az a döntésem, Dori, hogy pelenkázást vállalok. Az olyan volt, mintha most így beteljesült az egyik álmom igazából. Fantasztikus érzés, hogy a 12-ben benne lenni, az hatalmas. Párommal lakunk egy ilyen belvárosi kis panellakásban. Most már ugye 3-an, ez is így hozzá kell szokni, mert most már egy család vagyunk. Na, próbáljuk, gyere. Ő az egyik nagy lehetősége ennek a versenynek. Nagyon össze kell magam szedni, mert voltak is itt gondok, hogy késtem, meg minden. Abszolút nem is kell az, hogy velem kivételezzenek, ugyanúgy megkapom a magamét, mint mások. Itt van az alapja neked? Hát akkor azt se tudjuk megnézni. Tehát jössz el egy órára alap nélkül. Miért? Einstein szétszórt volt, mondjuk, hogy egy másik X-faktorban indult, de hogy ez tök lényegtelen. Az a lényeg, hogy amikor kimegy a színpadra, az a 2-2,5 perc, 3 perc, az hogy megy. Ezt a szerelmetnek énekel, hogy emberednek és a babádnak, hogy senki másnak jó. Feleség gondol, hogy ő mit vállalt, meg hogy ő mit csinál. Igyekszem is, hogy összeszedjem magam, de hát ezt vállaltam, és ezt végig kell és végig fogom csinálni. Soreinde Dorka.